Na sziasztok, én Maxi King vagyok, és ez itt egy újabb kicsomagolós per tesztes videó. Ez itt egy Dogtrace Defense 101-es elektromos láthatatlan kerítés. Így néz ki a doboza. Ehhez nem jár egyébként kábel, ezt külön kell venni. Ez egy 0,75 mm-es 100 méteres kábel. Ezt külön kell hozzá venni egyébként, mert az nem tartalmazza a csomag. Ezt arrébb vesszük. Ez van az alapcsomagba. Ezt kivesszük. Ez itt maga a készülék, amiben bemegy a vezeték, és ez működteti. Várjatok már. Ugye ez itt mutatja, hogy be van kapcsolva, itt mutatja, ha valami hiba van a vezetékben. Ez itt az erősségét állítható be. Ugye 10-esre nem tudom melyik kutyának kell rakni, de lehet arra is, de arra nem ajánlott. Tehát inkább ilyen 3-as, 4-esre esetleg. Ez meg azt jelzi, hogy tehát, hogy milyen távban kezdjen el sípolni, hogy jelezzen a kutyának, hogy oda már nem kéne menni. Ez ennyi, itt meg a távbemenet van, itt hogy kikapcsoljuk, itt meg ugye itt megy be az antenna vezeték. Ehhez még ugye jár maga a nyakörv, ebbe lehet rakni kis, mindjárt mutatom, vannak kisebb, meg nagyobb tüskék, ez ugye a kutyának a szőrének a nagyságának, na most ezt még egyszer, a kutyának a szőrtípusnak megfelelően kell a tüskét választani. Ez egy vezetékelosztó, ez itt egy lítium akkumulátor, amiben a nyakörbe kell rakni. Ugye tipli, hogy fel tudjuk rakni magát a készüléket a falra. Ez ugye az antennának a csatlakozója, tehát ezt kell ide bedugni, ide a zöld helyre. Ez itt a tápja, hát elég hosszú tápkábel, és ez pedig egy nyakba akaszthatós mágnes, ebben mágnes van, és ezzel tudjuk beállítani a nyakörvnek az erősségét. Meg még jár hozzá egy ilyen, ezzel teszteljük le egyébként a nyakörvnek, hogy működik-e. Ezt tartalmazza maga a doboz. Ugye a használati utasítás, ezt ugye minden le van írva benne magyarul. A 4. oldalon találjátok mindent, ami benne van, ezt így megmutatom. Ezt elmondtam, ugye. A 4. oldalon van. És jár hozzá egy 3 éves garancia kártya. Ez is benne van a csomagban. És ennyi lenne a csomag. És akkor most be is mutatom, hogy van lerakva a vezeték. Na és itt is lennénk. Ugye ez a biciklitárolóban van felszerelve. Ott a jó kis Viking benzines fűnyíró, meg itt egy Parkside elektromos fűnyíró, de mindegy. Tehát akkor ide van felszerelve, bele van csatlakoztatva a táp, meg ugye az antenna. Ezt itt alul be lehet kapcsolni. Ez így sípol. Ugye felveszed az erősséget, meg hogy mikor sípoljon, a kutya közel megy. És akkor azt a hibát akkor írja ki, ha esetleg megszakad a vezeték, de ezt most meg tudom mutatni azzal, hogy kihúzom. És akkor az így sípol. A lerakást azt úgy oldottuk meg, hogy ugye itt meg kell sodorni a vezetéket. Itt, tehát ez megvan, ez 2 vezeték. Ez azért van megsodorva, mert 2 irányba megy el, ugye ezt a területet lezárja. És akkor mi ezt úgy oldottuk meg, hát ez itt most nem látszik, hogy hol van, de itt megy, itt már látszik, itt van. Mi ezt úgy oldottuk meg, hogy ilyen kis U alakú drótokkal oda rögzítettük a földhöz, ugye benyomtuk a drótot, és akkor ott marad a vezeték. De akinek van rá ereje, az be is áshatja, egyébként úgy is működik, és akkor nem lehet látni a vezetéket. És akkor így megy tovább, így elkanyarodik. Az a lényeg, hogy itt nem szabad
mi az, 90 fokos szögbe elfordítani, mert akkor megtörik a kábel, inkább ilyen ívesen csináljátok. És akkor már, na már a kutya be van, ott van. Hallotta a sípot, hogy sípol, azt már nem akar idejönni. De egyébként már nincs rajta nyakör, mert amúgy egy hét alatt meg tudja tanulni simán. Tehát már utána nem kell hordani, nem fog idejönni. Így is lett volna ez a videó, ha tetszett, lájkoljatok és iratkozzatok fel. Kommentbe kérdezhettek, amelyre csak tudok válaszolok. Sziasztok!